Nem, az nem mondom. Mindjárt azok fele, én nem jutok vele. Jó, ízős passzatják. Hát mire jönnél vele? Magol is ki neki. El a passzat az el. Ne az elején mondtad, milyen zöld, ez piros. Basszom meg a jó. De zöld. Ahol zöld, azt mondja a piros zöld. Megyek már. Arra mész, amerre akarsz, mit bár. Megyek zöld. Az izé. Na hogy? Hiába piros. Piros? A lyukor a piros. Az a lyukor. Az piros. Mindjárt hazafele. A lyukor. Hát, öcsükeim. Majd szaladjál már be. Ma öcsükém, majd vízbe gyújt, vagy mi a faszom lesz? Be van csukva. Be van csukva a kapu. Na. Ja, bentetek takarítj hazafele. Na, így de beszéljél velem, mert kiszakítom a szákból nyelvet. Ez meg a másik. Ó, kibónál. Az öreg szárcsából te így ne beszéljél. Kibónál te? Nem tudom, hogy nem jó. Majd mindjárt kibónál te. Ó, de csúnyán mondanom te. Én még finoman mondtam még. Megmondtam, hogy én nem. Megnyolálok így, jó? Az biztos még hónap után, vagy azután. Igen. Az még a barasz nedőt, még savanyú barasz. Az erről. Hát igen, berakni való. Hát jó, de jó az, jó, becukrozva jó az. Ja, mondom, most bazd meg, azt adol neki azt a... Azt akkor még nem is tetszik neki. Vaskózni akart, fognoztam. Jó, hát most merre hágy méter. Ha? Legyen a faszom, mert kinek kéne. Kis zacskózás. De benn az úriember bent volt, az mert nem őt ki. Megvan a probléma. Ki Az egyik úriember. Zacskózni? Nem én velem akar vaskózni, Ja? mert tévedés. Egy úriember. Az meg oda bent van valahol, tudja. Nem kérek, Palikám, köszönöm. Kérlek, nem.